meg szoktam kérdezni, hogy szereti a Balaton. Ha szeret úszni a Balatonban, tehát élvezi azt az élő vizet, akkor való neki a biotóp. Ennyire egyszerűen eldönthetjük, hogy a tikkasztó nyári napokon egy steril, épített, klórozott medencében, vagy egy biológiailag öntisztuló, áttetsző vízű, valóban élő fürdőtóban mártoznánk-e meg szívesebben. Utóbbi garanciáit a speciális, többszintű élőhelyet biztosító meder kialakítás, valamint a gondosan válogatott mikroorganizmusok és növények együttműködése adja. Ráadásul, ha ilyen tavat építünk, körülötte is hamar megélénkül az élet. Megjelennek a madarak és más vízes élőhelyeket kedvelő állatok is. Ami nagyon fontos, hogy a környezetére egy más hatással is van, egy hűtő hatással. Tehát a víznek van egy olyan egyedülálló tulajdonsága, amit párolgáshőnek hívunk, ami irgalmatlanul hűti a környezetét, és mellesleg, ha kicsit ügyesek vagyunk, és már a biodiverzitásnál tartunk, meg az ökológiánál, belevezetünk esővizet a háztetőről, akkor ezt a tárogást tudjuk pótolni is teljesen természetes módon, és egy élhető környezetet kapunk. De bármennyire is komplex rendszer ez, a kialakítása nem igényel speciális körülményeket. A Biotó Kft. Csapata már több mint 300 vízes élőhelyet épített idehaza, közöttük volt olyan is, ami egy nap alatt elkészült. Nem úgy az egyik aktuálisan futó nagy projektjük. A Domonyvölgyben található Lázár Lovasparkban épülő multifunkcionális létesítményközpont fókuszában egy 7-800 tonna követ és kavicsot elnyelő 3500 négyzetméteres fürdőtó áll majd, 3 vízeséssel, szurdokvölgyel, valamint 2 imitált forrással. De legyen bármekkora is a vízfelület, amivel tervezünk, az építési elvek mérettől függetlenül ugyanazok. Az egyik feltétel, amit általában azt mondják, hogy árnyékosabb hely kell neki, ez nem igaz. Nagyon fontos, hogy mivel most már melegszik a klíma, egyre mélyebb tavakat érdemes csinálni. Fontos, hogy a tóban legyen egy hőrétegződés. Az azt jelenti, hogy elég mély a tó, az alján nem fog átmelegedni a víz, ott magasabb oldott oxigén tartalma lesz. Nem feltétlenül kell fák alá rakni, mert a fa az inkább kvázi idézőben szennyezi a vizet. Fontos a tájolása például, érdemes, hogy a déli nap az lehetőleg ne hosszába érje a tavat, nem keresztbe. Mindenképpen kell egy partvédelmet csinálni valamilyen kövekkel, stb., hogy bárki be tudja menni és ki tudja jönni akárhol. Amennyiben pedig a jó tervezés és a szakszerű kivitelezés adott, a fürdőtavak minimális karbantartás mellett is elkezdik felépíteni saját ökoszisztémájukat, amelynek köszönhetően természetes módon képesek fenntartani önmagukat. A tónak van egy életciklusa, mindennek van egy életciklusa. Az első évben először is ki kell alakuljon a biológiai egyensúly benne. Gyakorlatilag nagyon hamar ez be szokott állni, és lesz egy kristálytiszta víz. A kristálytiszta vizet általában szereti a fonalalga, az meg szokott jelenni, és aztán néhány éven belül elkezd megjelenni a köveken egy úgynevezett biofilm, ami szintén szűrő hatása van a tóra, és a növények is egyre inkább erősödnek. Ha kicsi tavat használunk, ott például képes a tavirusra teljesen benőni a tavat, neki az a szerepe, hogy a belső, tehát a gyökere belül üreges, és bármi fura, a tónak az alján, az iszapban aerobaktériumok képesek lebontani az iszapot teljesen. Mindezeknek köszönhetően pedig sokkal többet kapunk egy gyors felfrissülésnél. Beköltözik hozzánk a természet, amire nagyobb szükségünk van, mint gondolnánk. Tehát ha van egy tavar a kertben, azt is érdemes úgy megcsinálni, komponálni, hogy a vizes dolog az onnan is látható legyen, és akkor lesz egy olyan élményed, hogy látod a madarakat inni reggel, jönnek, mennek, és ottan eljátszadoznak, ez már maga egy élmény. És látod a víznek a képét, ami tükrözi a környező kertet. Ahogy Rejtő mondta, a 40 fok volt árnyékban, de árnyék nem volt, csak meleg. Most ugyanitt tartunk. Afrika már itt van nálunk, és ha kimész egy ilyen kertbe, egészen más környezeted lesz. Egész, tehát élhető lesz. És a másik maga a víznek az élménye, de én mondom, én elfogult vagyok. Ugye életünk első 9 hónapját egy vízzel teli burokban töltjük, tehát egyszerűen nyugtató hatással van ránk. Tehát nekünk van olyan kertünk, hogy bemegy az ember, leül, és akkor nem akar kijönni. Csak ülni akar, és akkor nézni, és akkor létezni. Tehát van erre egy nagyon jó mondás egy mentoromnak, hogy ma már a megállás képessége sokkal fontosabb, mint a teljesítmény növelése. Na, ebben is segít egy biótóp.